Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Egy olyan új adással készültünk most a heti laptimingban, ahol ilyen régebbi modelleket fogunk tesztelni, kicsit a szocialista érát megpróbáljuk nektek bemutatni majd néhány adáson keresztül, és hát két csodálatos terméket hoztunk a 80-as évek végéről. Az egyik a Ladáknak abból a korából a Samara, amikor már ugye túl voltunk a kereklámpán, már a dupla kereklámpán, aztán a kockalámpán is, és hát megpróbáltak ezzel az új formával az oroszok versenyképes helyzetbe kerülni a golfok és kadettek uralta világban, majd meglátjuk, hogy sikerült, és ugyanebből a korból majd a második autó pedig egy még csodálatosabb Tavria lesz, amivel az oroszok megpróbáltak volna harcolni, csak mire már átért az export autó ide Magyarországra, addigra már Ukrajnának hívták a gyárat, úgyhogy lesznek majd itt érdekességek, és mindig az lesz a lényeg, hogy velünk lesz a tulaj, hiszen ők majdnem biztosan többet tudnak az autójukról, mint mi, úgyhogy Misit köszöntjük, és köszönjük neki, hogy elhozta Debrecenből lábon ezt a csodálatos Samarát, amire egyébként Csabi azt kommunikálta, hogy úgy néz ki, mintha vadi új lenne, és ezt tényleg azt gondoljuk, hogy csodálatos állapotban van. Hogy sikerült hozzájutnod, és mit kell tudnunk a Samaráról? Hát ez a Samara 88-as, januári, legelső köztében jött Magyarországra. Ezt még dollárért vette az úriember, akitől vettem, egy gazdás volt. Az a Merkur időkben az elég erős, hogy dollárért vette. Hát igen, mert csak úgy tudta megvenni egyből, amúgy meg várni kellett több évet ezekre az autókra. Tehát hasonlóan a Ferrari gyárhoz, itt is van az a pénz, amiért korábban kapsz kocsit. Igen, főleg, hogyha nem forint. Igen. És hát egy gazdája volt, nagyon-nagyon rendbe tartotta, nagyon szerette a bácsi. Ez igazából használt autóról vettem, és gondos gazdát keresett az úr neki. Ennyit tudok róla. Ha jól tudom, volt 1.1-es, 1.3-as, meg 1.5-ös verzió, és a Samarából ez melyik? Ez az 1.3. 1.3. Ez 1.3 volt. Ez körülbelül lóerőben mit tud most? 48 kW azt mondom is. Aha, az jó, az jó. Urak, Csabi, neked nagyon tetszett, mert hát ha nem is modern a forma, de legalább szép állapotban van. Van-e valami kötődésed a Samarához? Nincs. Ez jó volt. Nincs, nem volt soha Samaránk, semmi ilyesmi. Kereklámpásunk volt, de meg Skodánk, de Samara az kimaradt. Egy ismerősöméknek volt akkor tájt, de nekik Feliciájuk volt, ugye, ami ennek így, várjál, nem a Felicia volt a konkurens? Favorit. Igen, akkor Favoritnak hívták. Abba utaztam többször, de Samarával nekem még soha nem volt szerencsém, úgyhogy torés tesztjéről olvastam. Hogy az nem erős? Az nem erős, igen. Hát, de megdöbbentő egyébként tényleg, hogy ilyen állapotban az autó, ezt gondolom nem használod. De. Tényleg? De igen. De csak én hétvégén igazából, de mindig használom. Azt a mindenit. Le a kalappal. Ami érdekesség még, hogy az egyik első olyan termék, ami ugye Ladánál első kerékhajtású, mert ugye áttértek a sötét oldalra. Nagyon jó rallyautók voltak belőle, János. Ebben biztos, hogy... Figyelj, olyan ástolókerekes váltós volt, hogy imádnál azzal menni. Neked milyen élményeid vannak Samarában? Hú, hát annó, mikor még azt hiszem 89-ben ugye volt ez a rendszerváltás körüli időszak, akkor volt egy ilyen opció is, hogy apukám ilyet vesz. Aztán rábeszéltem, és akkor végül Toyotánk lett. De... Tényleg ezért az opciós lista két vége. Hát ugye akkor már ki lehetett menni, és akkor Németországban volt egy ilyen, a rokonnak a barátja, nem tudom honnan, de végül volt egy ilyen nagyon jó Corollánk. És viszont akkor utána, hogy lett apunak szervize, ott vezettem is ilyet, pont 1.3-as, de aztán még 1.5-öst is láttam. Tehát, hogy tényleg volt Magyarországon 1.5-ös. És mire emlékszel belőle? Hogy semmire. Tehát, hogy... Nincs előnye. De tehát, az a furcsa... 89-ről beszélünk. Igen. Az a furcsa tényleg, hogy a Ladából tényleg ez maradt meg, hogy milyen a kereklámpás, milyen és ezekben úgy semmi. Tehát valószínűleg egyetlen egyszer mentem egy ilyennel, még be kellett állni a műhelybe a garázsba, vagy az aknára, és ugyan semmilyen emlékem. Tehát még az sincs meg, hogy jobban ment, mint a sima Lada, vagy rosszabbul, meg ez, hogy első kerék, hátsó kerék, tehát nem mentem vele gyorsan, tehát ez se jött ki. Azt jobban tudom, vagy rosszabbul megy, mint a sima, a hagyományosabb? Hát gyengében megy. Gyengében megy? Igen. Szerintem. Meg érdekes, mert egyébként volt belőle 3 ajtós, nyilván abból volt a rally változat, ugye vannak 5 ajtósok, és aztán egyszer csak lett belőle szedán. Tehát amikor már nagyon fel akarták tenni az íre a pontot, akkor jött egy olyan formájú szedán, hogy
Hát azt fejszével. Hát tényleg, azt srácok, ez kész. Úgyhogy de hát az volt egyébként Közép-Kelet-Európában az autó, hiszen régen ugye az volt a hozzáállás, hogy csak a csomagtartós 4 ajtós lépcsős hátulú. A limuzin az autó. A szüdan. Játszátok le, hogy akkor kipróbálkozik. Nyilván információ, hogy nem érzem a 2 kör erejét. Elég lesz az egy, hiszen úgyis majd ezekben a szocialista érákban hasonlítgatjuk, persze megnézzük a nagy listába is. Én azt érzem, hogy 1 kör. Hát meg azért ezekre vigyázzunk. Egy kör és óvatosan, persze. Urak! Milyen rég csináltuk ezt? Ugye? Egészen. Nem is melegítettünk Én nekem rá. meg vissza kell gyakorolnom, hogy pontosan ilyenkor ki is nyer, de jól tudom, te nyertél. Igen, nekem is az rémlik. Menj el, Jani. Jánosom, akkor installáld be magadat. Nem is beszéltük ki, hogy milyen gumi van rajta, mert a tapadás meg a... Figyelj már, mondom neked, hogy... De annyira makulátlan még a felnie is, meg Nagyon. a rugó, meg a kerékjárat, meg minden hihetetlen. Nagyon sokan panaszkodtak rá, olvastam, hogy annó a műszerfal, meg a műanyag részek azok ilyen, hát zörgős és időnként leesős hasznavehetetlen. Igen, Ez igaz? Így van. Így van. Megnyugtatott. Igen, így van. Hát János, ha véletlenül a kormány a kezedbe marad, egyáltalán nem kell idegeskedni. Egyelőre öv van, és automata öv. Igen, Hoppá. és ez már 88, igen. Majd a Tavriánál lesznek olyan extra felszereltségek, amik elájulnak. És nagyon billegős. Nagyon billegős, János, ha nem számítanál rá. Gyári kupontárcsa. Tökéletesen megmozdult. Ez karburátoros? Karburátoros. Karburátoros még. Már ebből volt injektoros is a vége fel. És ilyen 94-esek, 95-esek. Azok már injektorosak. Próbálkoztak egyébként mindennel, aztán végén, hogy még lépést tartsanak még ott De nem piacon, hogy tudtak. még eladható legyen Igen, valamennyire, de igen. Nem tudták. nem volt ez annyira egyszerű abban a helyzetben. Akkor ugye erre azt mondják, hogy ez nem Lada még egészen. Ez nem Lada, mert ez már... Hát a ez ladások szamara. mondják ezt. A ladások, igen, azt még ez nem Lada már. Nagyon vicces, meg Sputnik néven ment az oroszoknál. Igen, Először ez első. is, Lada Sputnik. és aztán igen. akkor változott Oroszországba Szamarára, amikor megjött a 4 ajtós, mert akkor az lett a Sputnik. A baltával szerelt változat. Igen, egy szépségek. Ugye az a név abban az időben akkor az nagyon erős volt a Sputnik. Figyelj, egész lendületes. Abszolút. Nem mondom azt, hogy szétforog. Nem, szépen óvatosan, de úgy lelkesen körbe terelgette. Az idő 1:07:8:22. Azért kellett ennyit tekergetnem, mert az rajtnál volt. Jó. Csak hogy tudjad. Kérlek szépen, az 1002-es OT-snál 1 másodperccel lassabb csak. Tehát Uha. a Vinyusnak az OT-sánál. Ja igen, ne, ott volt egy 1002. Volt bizony, igen. Na, hát akkor Viszont egy Nem, Trabantot megcsinált 10-zel, úgyhogy nagyon szoros a meccs. igen, azt És kell akkor ő mondanom. még csak most ment vele először. Bizony. 1 másodperc. Igen. És ez még csak 4 sebességes. Hoppá. Jól el van találva, hogy a 60-tól 120-ig ugyanabban a negyedikben ön szereti. Nagyon vagány. Figyelj, akármennyire is azt hiszed, hogy mindegy, De van videó, tettem. Van harc. Van harc. Hogyne? időben meccsek vannak. Meccsek Jó, vannak. Pedig nagyon-nagyon óvatosan Csabi, ment. szerintem te mehetsz is, hogy legalább Menjél még jármű- meleg! A gumi Igen. ne hűljön ki. Igen, meleg járművet kapja, azt Jánossal addig értékelünk. Mire kell figyelni? Ne hajtsd túl szegénykéme. Jó. Nincs forrátszámmérő, úgyhogy én inkább elváltogattam így. Hát azt Hármas? hallottuk, hogy nem lett agyon forgatva. Igen. Jó. A kanyarokba 2-es, hátul 3-as. utána Igen? Váltogattál ilyen sokat? Aha. Milyen Hát szépen 4 fokozatú csukódik, és eleve. nagyon halkan. Igen. Szépen be van El állítva az leszek ajtó, nem találva. lóg. Hát ezt még az oroszok állították. És felül fog a kuplung is viszonylag. Jó. Viszonylag a gyári kuplungja felül. Eléggé. Jánosom 1:07:800,
ami azt jelenti, hogy az OT-s kereklámpáshoz képest 1 másodperccel lassabb, de hát azért van bőven, amit megver, úgyhogy... Szerintem azt simán megfutná. Én most nagyon próbáltam rá vigyázni, tényleg annyira gyönyörű állapotban van, meg tényleg fogalmat sincs, hogy mennyire forgatod, inkább elváltogattam harmadikba. De szerintem jól megy, tehát én még azt sem mondanám, hogy nagyon gyenge lenne. Tehát, hogy ott hátul felváltod a harmadikat, tök kellemesen gyorsul. Szerintem egy ilyen 90-et mentem hátul. Igen, nagyobb billegős, viszont egész jó rajta a gumi. Tehát, hogy az meg nem nyikorgott, meg semmi, hanem így billeg, és akkor ilyen szépen. Igen, a legtöbb rázót, hangja nem volt, csak azt láttuk, hogy... legtöbb rázót elkerültem, csak ott mentem át a sikánon, mert ott meg pont jó, hogy billeg, mert pont ugye a terheletlenné válik a belső kerék, tehát nem. Úgyhogy azért mondom, az 1 másodperc simán benne van, csak én nem volt szívem ezt most így gyötörni. Olyan kis szép állapotban van. Nagyon vicces, mert Misitől kérdeztem, hogy izgul-e, amikor odaadja, és nagyon nyugodtan bevallott, hogy igen. De nem az volt, hogy a többieknél, nem, bízok a fiúkban, de igen. Úgyhogy... De jól néz ki a pályán, azt kell mondani. Meg hát azért az öröm, hogy ilyen autókat is. Tényleg az a furcsa, hogy ugye egy normál új autóhoz képest nagyon hangos. És mivel nincs korlátszemérő, nem tud eldönteni, hogy most ez a hang, ez most 4000 vagy 6000 vagy... Igen, meg a váltója, hogy 4-es váltó. Igen, 4 tényleg egyébként így, hogy Debrecenből kirándultál vele idáig, meg ugye azért használod mindig, azért 4-es váltó, az autópályán az nem kicsi. De, nem hangos egyáltalán. El vagy? 110-120? Igen, és szereti. És szereti. Majdnem, hogy kívánja. Hihetetlen tényleg ez a 4-sebességes váltó, de egyébként ott tök pontos egyébként, az maga az érzet. Most 50-től 120-ig negyedikben ugyanúgy is szereti. Tök jó. Kicsit valami. Még óvatosabban. Igen. Nem kapcsolgatta vissza a másodikokat. Igen. Az idő 1:12:6:33. Na jó, hát csirke volt. Maradtunk az 1:07-nél. Igen. Tényleg kikümélte. Maradunk az 1:07-nél. De mennyi kilométer van ebben? Ebben annyi van 89 000, az a gyári. A kuplungja minden a gyári. Már most is sokat ér, és még tartod egy pár 10 évig, akkor utána házat lehet majd venni belőle. Lehetséges. Biztos vagyok benne, hogy föl fog menni annyira az ára. Lehetséges. Hát már följebb ment Főleg ugye az OT-s. Az összes műanyag tök szép állapotban van benne. Az, általában ezekben azt szoktam látni, hogy így igen, hullik róla, minden el van magát. görbülve, minden ki van kopva benne. Ami még sztori volt egyébként vele kapcsolatban, hogy az első hűtőmaszkot utálta mindenki, és azt cserégették. Tehát azt meséltek meg, azt olvastam, hogy az volt egy ilyen közutálat. Mert 2 fajta volt belőle. Aha. Volt az a sima, volt a nagy lokáltós, nagy géptetős, Aha. hosszú, és azt cserélgették. Leállítsam? Aha. Hogy menjél még egy izgalmasat. Olyan profin csukódik és olyan kis kellemesen, mondtam is, mert ezt még az oroszok állították be. 88-ban. Csabikám, milyen volt az élmény? Próbáltam nagyon vigyázni azért rá, de jó, hát a váltót is szokni kell, azért nagyon nagy úton jár, meg a síkok is messze vannak egymástól. De nem lötyög meg minden. Nem lötyög, nem, csak meg kell szokni, hogy hova váltasz. Egy-két ilyen kis ropogást azért hallani benne, úgyhogy nagyon ilyen lehelettel fordultam mindenhova. Nehogy az valami... csak a hátul a csomagtartóba. Hátul valami cuccok mennek jobbra-balra, igen. De egyébként teljesen egybe van az autó szerintem, úgyhogy korához képest meglepően. Meg tényleg ilyet az ember nem szívesen bánt az ember, nem? Tehát, hogy annyira egybe van, hogy... Szerintem ez az adás nem is arról fog szólni. Nagyon sok új autó nincs ennyire. Mármint nem vadi új autó, de azért voltak itt már olyan autók, amelyek mondjuk ilyen 10 év körüliek, és messze nincsenek ilyen állapotban. Hát mert azokat nem szeretik annyira. Így van. Misi, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, és akkor már is áttérünk a Tavriára. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Na hát és akkor a Tavria. Szia Soma, köszönjük Hello, szépen, sziasztok. hogy hoztad. Az orosz világ egy másik óriási terméke, ami 87-ben mutatkozott benne a Szovjetunióban, aztán mire eljutott hozzánk, az már nem Szovjetunió volt, hanem onnan már Ukrajna. És hát annyit tudok róla, hogy egy-egyes motorja van, és próbálkoztak egyébként az okosok, hogy annyira
hát silány volt az összeszerelés minősége, hogy itt tényleg becsuktad az ajtót, és a másik oldalon lejött a kilincs, meg a tükör, tehát ezek ilyen széria dolgok voltak. Egyébként volt Magyarországon kereskedés a 10-es út kivezetőjén, és Bögös Sanyiék még versenyeztek ilyen Tavria gyári csapattal, érted, 2 autóval, tehát ez ment a magyar raliba. De hogy az ott a kemény, hogy próbálkoztak ezt értékesíteni Nyugat-Európában, majd ezzel pofán verik a Golfot, ez volt a terv, és akkor kitalálták azt, hogy ez legyen elektromos, és még a magyar puliból, meg a hódgép általi elektromotorokat tették bele először, csak 26 000 márka lett az ára, amire kiért, nem tolongtak a kereskedés előtt, úgyhogy még most is sok lenne. Úgyhogy ezeket tudom róla, és mint tulaj, milyen érzés, meg egyáltalán mikor jött ez a becsípődés, hogy neked Tavriát kell vásárolni? Hát, igazából ezt apukám unokatestvérék vették újonnan, annó 94-ben. Azért ők is berendeltek a napba. Igen, tehát ezt nem értem. Nem gondolták végig? Nem. Jó. És 95-ben eladták nektek? Nem. Aztán keresztényem átvette, nem is tudom. Még kicsi voltam, akkor már az övé volt, és akkor ezzel járkáltunk mindenhova, meg kirándultunk, meg mit tudom én, és aztán ő vette egy 5-ös Golfot, aztán apumhoz került. Nagy lépcső! Igen. Kilőtte magát! Igen. És aztán apumhoz került, mert az ő autója meg, nem tudom, 4 éve darabokban van, szóval ezt azóta ő használja. Jártam vele én is tavaly februárban. De vettél egy 6-os Golfot? Nem. De tényleg az első 4 Golf nem ütötte meg azt a szintet, hogy egy váltás érzékű jobb. Nem, ő ezt nagyon szereti ezt az autót, és ez azóta is a szíve csücske igazából, szóval nem lehet piszkálni, nem lehet semmit vele csinálni, tehát ez az övé. Tehát apa használja, azt a napi 1-2 kilométert, én meg jártam vele dolgozni napi 100 kilométert 2 hónapon keresztül télen. Az bátor volt, inkább így fogalmaznék, de működik, tehát nem robbant le, meg nem volt semmi probléma igazából a szokásos széteséseken kívül igazából. Ami ugye ezzel jár. Persze, tehát ez milyen ilyen szokásos szétesés, csak hogy elmélyüljünk a... Nem tudom mikor mi, szóval így dolgok kiesnek, meg leesnek, és az úgy oké. És akkor hogy gondoltad, hogy bocsánat, hogy belevágok a szabadba, de hogy itt azért fog ilyen kanyart kapni, meg ilyen... Az nem baj. Az nem. Az de ne csodálkozzunk, hogyha úgy hozzák vissza, hogy mondjuk pár dolog az ölükben van. Ja, az sem a széria. tehát az benne van. Mondtad kamerán kívül, hogy azért a 2-est azt nem annyira szereti, mert hogy ja, igen, mert valakinél az olaj az elmászott. Valahogy elmászott az olaj a váltóba, és akkor nem tudom, 10 évig úgy volt. Most így a 2-es szinkronja az úgy nem tökéletes, úgyhogy visszaváltáskor recsen, de az nem gáz. Az... Nagynéninél volt ez a projekt, nem? Igen. Aki utána 10 évig használta olaj nélkül, és jött az 5-ös Golf. Igen. Ő nagyon nem... A család már megvan nekem nagyon. Figyelj, még a fékét nem dicsérték annyira, sőt, mondjuk hát ki, hogy szarozzák elég rendesen, hogy elég gyorsan túlmelegedett. Mert hogy valami elmagyaráztad, hogy befele fékezi a tárcsát? Hát nem kívül van a tárcsán a nyereg, mint a legtöbb normális autóban, hanem belül. És így a tárcsán kívül vannak a lyukak, úgyhogy ez ilyen fura, és ott az a 3 csavar, ami a felnit fogja, az fogja a tárcsát is. Csodálatos. És belül az agyban van egy nyereg, és ez így azt mondják, hogy jó. De nem. Srácok, kell tőletek kérdeznem, hogy bármi közöttök a Tavriához, vagy információtok, mert a Csabira nézve szemüvegen keresztül is látom azt a fajta tekintetet, hogy meg ne kérdezzen. János? Az a legendás törésteszt, mikor a bábú megfejeli a motorháztető vége. A Samara? Nem Tavria volt? Nem, a Samara. Ez rosszabb szerintem egyébként. Igen. De ez rosszabb. Ez Samara volt. Tehát megy lejjebb ez tuti. Ezt nem ismerik, hogy... Az Samara volt. Urak, nem szivatlak benneteket, játsszuk le. Nem, akkor menjünk inkább. Nézzük meg, hogy... Mikor megurult ide a parkolba, most nem tudtam hirtelen mit mondjak, milyen autó jött. Várjál, erre rá kell készíteni. Erre rá. 1 és 53 ló, ugye? Így van, 80 Nm. De van benne... Van benne... Ezt olyan lendülettel mondtad, mint hogyha te 400? 80, és már megjön 4000, hát, valamennyinél, hol szabályos? 3900. Van benne LPG, és azt valahogy olyan szarul van benne, hogy... De ABS meg LPS, nincs csak LPG. Igen. Kellett bele valami 3 betűs. Mennyit fogyaszt? Passz. Ja, az nem derült ki soha. A gyári 4,6 szerintem inkább 3-szorosa. Igen, nem csak hogyha gázt raktatok bele, akkor valami oka csak volt. Nem tudom, ki rakta bele a gázt. És nem is használjuk. Nagynéni, tuti vagyok. 10 éven is. A Golfból átrakta. Nem tudom ki nyert, mert nem bírtam figyelni, János. Mehető. Te nyertél, nem akarsz? Ne. Megnézem, hogy rossz oldalon van hány darabba jön vissza. Jó. A rossz oldalon van a kulcs. Igen, az olyan Porsche-s? Hát, neki nem rossz oldal, ő ahhoz szokott, hogy... Ez teljesen jó oldalon van, ne viccelj velem. Csabi, melegítsd meg! Oké. Gyújtsunk alá!
Az is hatékony. Majd egyszer a Bögösten itt megkérdezem, hogy Hogy jött? hogy jött az ötlet, Úgy hogy ezzel egyébként szerintem ralizzanak. úgy jött, hogy az importőrnek akkor, amikor ezt próbálták értékesíteni a 90-es évek elején, akkor egy komoly kereskedésük volt, és szerintem tolni akarták ezt kőkeményen, hogy ezt vásárolják az emberek, és hát akkor a rally bajnokság az nagyon, nagyon szaladt, most is szaladt, de akkor pláne. Egyes távria az... Aha. Ralliztak vele, tehát első kerekes formában is volt Igen. belőle sok rally autó, Igen. itthon nem, meg volt középmotoros Mondom, elvileg. kettő, becsukta a tetőablakot, azt hittem, Ja, az becsukódik magától. ja, becsukódik magától. De azért! Addig jó, még becsukódik. Majd egyszer akkor a Sanyit meghívjuk majd Parkfermébe, hogy meséljen a tavriás életről. Egyébként, hát lássuk, hogy formavilágban azért az orosz mérnökök vívtak egymással, tehát De a hátsó lámpa az szamara lámpa. nagyjából csont ugyanaz, igen. Ja, és új gumit megvettem rá, de nem vállalta 5 gumis műhelyből egy sem a felné miatt, úgyhogy az nincs rajta. Nem baj, Régi Ja, hogy van. nem cserélik le? Nem. mert annyira nehéz leszedni Hát a felnirat. centírozni, Ja, mert nem lehet hova Igen. fogni. Igen, Azt mondták, hogy ők úgy ezt nem vállalják. igen. Majd otthon. Olyan fura, hogy ilyen dolgokkal kell szembesülnöd, amikor ilyen autód van. Jó volt, rövid volt az egyes. Szerintem vagy rátette a harmadikat, vagy leszabályzott a kettő nagyjából. Ebben nincs De leszabályzás. az egy az rövid volt. Ebben az a leszabályzás, akkor már nem forog tovább. Igen. Ugye érzed, hogy elfogy az erő, és akkor ott váltani kell. Mert... Igen, mert a nyomatékgörbe Hát igen. befárad. Viszont amennyit eddig láttam az első 2-3 kanyarból, kevésbé dülöngél, mint a Samara. Úgyhogy lehet, hogy rugófutó beállításban egy kicsit jobb. Ezt ilyen masszívabb terepre Igen, ő tervezték. ott egész lendületesen megy már. Valamit váltott. Igen. Márpedig, ha Csabi egy oldtimer korú autóval ilyen bátran mer menni, akkor abban van potenciál. Olyat megyek vele, hogy Igen. Leér a kilincs. Fékel, mert Mert ennyi idő alatt túl melegedett. nem, csak úgy nincs alapvetően, szóval nem sok. Milyen szerencsé, hogy a pályán túl sokszor nem is kell fékezni. Figyelj, ezzel lendületesen. Igen, ezzel lendületesen megy. És az van, hogy azt látjuk, hogy egy éven fordul, de 4-szer kormányzott bele. Az azért van, mert löködik kormány. Ja, az azért Ja, az van. azért van, igen. Megnyugtatta. Az idő 1:08:6:22. Harc van. Harc Egy van. másodperc. Mi a hivatalos neve? ZAZ 1402. Igen, ZAZ. Igen. És gyakorlatilag a Zaporozsec utódja, ugye? Igen, Mondhatjuk igen, azt, igen. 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 Csak ez már vízhűtéses. Igen. Tehát Zápor Jóskából ez lett. Hát ugye. Jánosom, miután nem annyira Ugorjak, lendületes az gyorsan. adás, nyugodtan mehetsz, hogy pörgessük ami az mást. Tapadás rendben van? Nagyon jó. Jó van akkor. A fék az ilyen lassító berendezés. De a váltója az egész egyben van. Igen? Aha. Csúszkál alattad a szőnyeg. Egyszer becsukodott a tetőablak, de visszanyitottam. Nagyon jó. Hűha, ez az ajtóból jött ez? Fú, és van vonóhorga is. Igen. Komoly harcot képeztél az idővel, hiszen 8/10-del mentél csak lassabbat, mint a Samarával, tehát hogy harc Igen. van, azt kell mondanom ahhoz képest, ugye, hogy 1-1-1-3. És láttuk azt, hogy ténylegesen lendületesebben mentél. Igen, ezzel próbáltam kicsit. Lehet, hogy azzal túl óvatos voltam. A hátsó egyenesben Frankon úgy láttam, hogy jön az autó. A váltója az, amelyik kicsit úgy jobban egybe van valahogy, de nem rosszabb egy. Sőt, szerintem. Mondjuk én 2-esben nem is nagyon kapcsoltam vissza, csak 3-as, 4-es, és az teljesen jól vette meg minden. Nem megy rosszabbul. Fürge. Nem megy Az 53 rosszabbul. lóerővel. Az az igazság, nem megy rosszabbul egyáltalán valahogy. Tök rövid volt az egyes, azt néztem, hogy elrajt levált. Igen. Jó, hát ugye itt is fűre megyünk csak, tehát Igen. fordulatszámmérő nincs. Nagyon nem is akarjuk forgatni, valószínűleg a fordulatszám tartomány közepén már elváltjuk, de nem baj inkább. Úgyhogy, de kicsit nekem fürgébbnek érződik, hogy őszinte És legyek. azt láttam még, hogy kevésbé dülöngél, mint a Samara. Ez belül is érzékelhető? Hát szoszó, azért Nem mértani a különbség. nem olyan nagyon, igen. Hát akkor nézzük János, mert ő már a sikánban úgy közlekedik. De azért mintha- ez egy kisebb autó szerintem. Egyébként meg szerintem egy picit talán még könnyebb is. Ez Igen. 230 kg. Na, Azért ezek meg mondom, ilyen 900 és 1000 között vannak. Hogy azért könnyebbnek érződik. Mert ugye nincsen benne, ami súly legyen. Ja, hát Jani egy vadállat. Ő bebátorodott.
Ő egy vadállat. János egy animál. Én ezt így nem akartam. Na lássuk. Az idő 1:04:5:15. Tyű. Azt kell mondanom, hogy ez nagymamám és azóta átavanzsálva öcsém kúréját is már megveri. Az 1002-es ladát is megveri 2 másodperccel, és a 126-os Fiat mögött van, ha jól számolom, másféllel. Hoppá. Tehát ez egy jó idő. Ez egy jó idő, gyerekek. Itt nem lehet miről beszélgetni. És a Yugo 55, az ment 59-112, tehát egy jó Yugóhoz képest is csak 5-tel lassabb. Hát azért az meg... 1:04:500, így van. Így van. Nagyon jó. Nem, azért mondom, ez kicsit fürgébbnek érződött. Mondjuk én bátrabban mentem vele, de nem annyira, mint Jani, úgy látom. Mindent. János, nagyon-nagyon kiautóztad, azt kell Ugye? mondanom. Nagyon jó volt. 1:04:500, ami mondtam is a nézőknek is, hogy még az öcsém kúréját is megveri 2 tizeddel. 126-os Fiat mögött van 1,8 másodperccel, de megveri a OT-s ladát, és hát nyilván a Samaránál is gyorsabb. Nyikkant a kerék is, azt láttuk, Igen. és minden volt. Mondta Csabi, hogy lassító berendezés van, de ugye erre ott jöttem rá igazából a sikán előtt, úgyhogy a sikán nagyon bátor lett, mert lassulni nem tudtam. Addig másról beszéltünk, nem rólad, és mondtam is, hogy de szépen átterelt a sikánot, tehát akkor az nem direkt Rányomtam volt. végre, valami nyikorgás van, de ugyanúgy megyek tovább. Igen, kb. Hát akkor ez ilyen bátor lesz, és akkor átment, de ugye átmegy tök szépen mindenen. Meg valahogy jobban befordul az eleje, olyan jó érzés vele menni. Ezt még nem hallottam. Pedig azt mondta Soma, hogy megjöttek a versenygumik, csak a szerelők nem voltak hajlandók Igen. felszerelni, Igen. úgyhogy Na, jó ez így, jó, Jó, ez így. igen. Nem kell Tehát, hogy túltolni. ha lenne rajta egy normális fék, szerintem tök jó autó. Meg így műszakilag Könnyű. szerintem így Könnyű, egyben van ez igen. is. Tehát azon kívül, hogy most nem olyan szép, mint a Samara, de műszakilag tökre egyben van. Tehát a kormányozni is könnyű volt. Tényleg így el kell dönteni a legelején, hogy szép nagy éveket menjél, de minden más úgy működik meg. Egész jól megy. Mondjuk kicsit rosszabbul megy, mint a Samara, de hát a kisebb motor miatt érthető is, de meglepődtem azon, hogy az is így megy. Tehát, hogy egyenesbe gyorsul tényleg. Úgyhogy tök jó élmény. A másik, hogy egy perpetuum mobile. Elindultam negyed tankkal, rajtnál már fél tank volt, a legvégére meg tele volt a tank, úgyhogy majd jössz nekem 5000-rel, mert tele tankoltam menet közben. Soma, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, nektek pedig, hogy itt voltatok velünk, kövessétek a csatornát, tudjátok, Insta, Facebook, YouTube. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.